az első pályára lépés zöld-fehérben. És az első gól Fradi mezben. Nem rossz kezdés Stefan Gartemantól. Nemrég igazolt dán védőnk kezdése remekül sikerült klubunkban. Az első meccsem ebben a remek arénában. Ez egy különleges pillanat, főleg egy védőnek, hiszen nem sűrűn szerzek gólt, és így, hogy az első meccsemre sikerült ebben a szép stadionban, egyszerűen ez csodálatos. Micsoda időzítés! Játékosunkkal még a boszniai Európa Liga playoff meccsünk előtt hosszabban is leültünk beszélgetni. Gyorsan megtalálod a hozzád hasonló srácokat a csapatban, de aztán persze igyekszel mindenkivel jobban megismerkedni az együttesből, és próbálod megtalálni a közös hangot mindenkivel. Te már játszottál vele, te meg vele, milyen volt, milyen a te országod. Próbálod megtalálni a helyedet a csapatban, és úgy érzem, hogy egy-két hét elteltével már érzem, milyen ehhez az együtteshez tartozni. Igazából Christopher Zachariassennel nagyon sok közös van bennünk, hiszen skandinávok vagyunk, tudunk egymással a saját anyanyelvünkön beszélni, de ott van Mats Noster és Filip Rommens is, akikkel hollandul is tudok picit beszélni, amit korábban a holland éveimből tanultam. Szóval ők azok a srácok, akikkel a legtöbb dologban hasonlítunk, akár kulturális oldalról, akár a futballról alkotott véleményünk tekintetében. A dán védő nem először jár Budapesten, sok kimerítő séta alkalmával már sok helyet felfedezett. Az első napjaimon rengeteget sétáltam Budapesten. Amikor egy új helyre érkezel, akkor fel akarsz belőle fedezni minél többet, hogy hogyan zajlanak itt a dolgok. Korábban jártam már Budapesten többször is, kellemes emlékeket őrzök róla. Szeretem tudni, hol vannak a jó éttermek, hol ihatok meg egy jó kávét, mit érdemes megnézni, hol akarok majd később lakni. Van lépésszámlálom, és hát volt, hogy 20 km sétáltam minden nap, úgyhogy picit vissza kellett fognom magam, de már sok mindent láttam Budapestből. És vajon a skandináv gyomor hogyan birkózik meg a magyar konyhával? Természetesen a gulyást már többször is kipróbáltam, de emellett is többféle magyar ételt kóstoltam már. Tudom, hogy a paprikának itt mekkora szerepe van, és meg kell, hogy mondjam, nagyon szeretem. Találtam egy helyet közel ahhoz a nagy piachoz. A Fővám térnél? Igen, ott, ahol friss hús és zöldség kapható. Szeretek magamra főzni, úgyhogy bele kell ásnom magam a magyar gasztronómiába. Csak csínyán a magyar hegyes erőssel, Stefan, de ha már itt tartunk, ezek szerint nem csak a pályán, de a konyhában is határozott fellépéssel bír játékosunk. Profinak azért nem mondanám magamat, de szeretek magamra és másokra is főzni. Amikor a hátsó kertben majd remek zöldségek és húsok lesznek, és lesz egy kis paprikám fűszerezni, akkor talán a következő szintre léphetek. Sokféle tésztaételt szoktam készíteni, labdarúgóként megszokott már, hogy a meccs előtti este tészta van vacsorára. Próbáltam profi szintre hozni néhány olasz tésztaételemet, meccs előtt mindig valami tésztaételt csinálok, próbálom változatosan elkészíteni, hogy nem mindig ugyanazt tegyem. A labdarúgók a tésztaételek mellett a repülőutakat is megszokják, ettől még van, aki nem szereti. Az utazás sosem a legélvezetesebb része a dolgoknak, inkább a labdarúgó lét egyik, hanem a legunalmasabb része. Játékosként hozzászoksz, hogy letöltesz 11 részt a sorozatodból az iPad-edre, és azt nézed a buszon vagy a repülőn, ilyenkor kicsit olyanok vagyunk, mint a robotok, csak ülünk és nézzük a kütyünket, vagy alszunk, eszünk, iszunk egy kicsit. Ez sosem élvezetes, de a munkánk része már hozzászoktunk. Ha már itt tartunk, milyen filmeket vagy sorozatokat szeret nézni Stefan Gartenman? Korábban sok második világháborús filmet néztem, amikor kedvet kaptam hozzájuk. A nagy klasszikusokat, mint a Ryan közlegény megmentése, vagy a... Dunkirk? Pontosan. A Dunkirk egy jó példa, de mondhatom a Fegyvertelen katonát is, ami szintén egy kiváló film. A filmek világából picit térjünk vissza a gasztronómiához, azon belül is igyunk egy jó kávét. Már most tudom, hogy Budapesten sok remek kávézó van, készítettem egy listát róluk, felírtam őket és próbálok utána járni, hol készítik a legjobb kávét a magyar fővárosban. Időbe fog telni, hogy végigmenjek ezen a listán, de menni fog. A labdarúgó lét velejárója a különböző szokások és babonák a meccsek előtt, Stefán sem kivétel. Too many, and some of them are quite stupid. Túl sok, ráadásul egészen sok buta szokásom van, de az bennük a vicces, hogyha 20-szor megcsinálom ugyanazt, és egyszer elfelejtek ebből valamit megcsinálni, és így nyerünk, akkor soha többé nem csinálom már meg. Például a jobb cipőt kötöd be először, de ha elfelejted és 5-0-ra nyersz, akkor soha többé nem a jobbal fogod kezdeni, de ilyen dolgaim nekem is vannak. Először az oknimat húzom fel, ugyanabban az időben iszok a kulacsból, vagy ugyanabban az időben eszem egy energiazselét. Szóval sok ilyen dolgom van, például a meccs előtti meeting előtt lezuhányzom. Voltak csapattársaim, akik még őrültebb dolgokat csináltak, nekem inkább sok kisebb rituálém van.
but I just have a lot of little things. A magyar nyelv legendásan nehéz, de Stefan szeretné tudni, miről zajlik körülötte a beszélgetés. As I said, I speak Dutch, for example. Ahogy említettem, beszélek hollandul például, ami a német nyelvcsaládhoz tartozik, de a magyar az egy nagyon egyedi nyelv, nem emlékeztet egyik másikra sem. A legalapvetőbb szavakat már tudom. Szeretném megtanulni a nyelvet, de tudom, hogy ez nem lesz egyszerű, de jó tudni, hogy miről beszélgetnek körülötted, szeretném tudni, hogy miről zajlik a beszélgetés. Itt ez zajlik, ott pedig ez, és ha nem érted, mi történik, az nem jó érzés. Szóval ragad rám sok minden, főleg ha minden nap hallod ugyanazokat a szavakat, akkor lassan, de rögzülni kezdenek. Stefan, sok sikert a magyar nyelvhez, és további gólokat és jó játékot kívánunk klubunkban! Minden pillanatnak súlya van. Beleteszünk annyi energiát, hogy igazán különleges legyen. Képesek vagyunk megismételhetetlenné tenni. Hey, itt van. Az energia, amit szolgáltatunk, érted van. Ezért az MVM-re minden pillanatban számíthatsz. Azt, hogy melyik legyen különleges vagy megismételhetetlen, te döntöd el. MVM. Energia. Értünk.